Fújat is este 02 küldjem el. Amit? Az üzemanyagot. Aha. Ja, azt oké. Mivel az Arma számokat nem támogat eredetileg, ezért így kell. No comment. How could he fall asleep at work like this? Excuse me, sir. Wake up! Ah, his breath. He must have swallowed half a distillery. And that explains the how. By his sleeping off the alcohol, you mean? Wake up, please, sir. What? The 18-hour 72 train has arrived? Good day to you. We are investigating the disappearance of last night's train, and we should like to ask you a few questions. Were there any passengers who got off that particular train at your station last night? Nobody, it seems to me. Although I did not leave my office, so... No doubt you were very busy. You don't say. You can't ever get any peace around here. Now you have to send a telegram each time a train arrives and departs. Több kód, több hiba lehetőség. Várj, mert igazából nem tudom, hogy melyik volt az a link. Ja, megvan. Igen. Ha. Station Master Bertram from Bridlington showed me a strange telegram that he received from you last night. It concerned the train, but it was barely comprehensible. What? He's a fastidious little twerp, that Bertram. I remember everything quite clearly. It was late, and I was tired, but I did my work. So what? There's no need to be so petty. You were not tired, you were inebriated. Tell me the truth now, or I shall not hesitate to document your state in my report. My friend means that you will end up by being sacked from your position. All right. So I was drunk. I don't remember all of yesterday, to be truthful to you. Please don't go harsh on me. Holmes, this man has consumed a considerable amount of alcohol. He's not entirely helpless yet, but... It will not be long before he is. Obviously, his testimony cannot be trusted. I had thought that all station masters knew the Morse code, but apparently not. Hát, hogy ennél olyan fog úgy sem izélni, nem? Cigánykodni? A telegraph. Objektnél? Yeah. Update object. I had thought that all station masters knew the Morse code, but apparently not. Hol van? Moni. Melyik monitoron van a Visual Studio? Na, az csak.
Ez spawn object. Mi a prefixed? Inventory új A idő. fishing advertisement. Na, igazából új idő ugyanaz. Hát csak akkor fogja beírni, hogyha a tömb nagyobb, mint Locked. 3. There is no sense in asking the station master to open it. We shall have to pick the lock. Ez megvan. Bags were recently dragged Mi ez a here. rotációs kapa? Rotációs. Thilon. Ja, hogy ez egy zár? Lol. Azt hittem egy rotációs kapa, amit az előbb forgat. French wine. A remarkable vintage. These bottles are too expensive for a station master's wage. They were likely taken from the parcels. Shameful. These tools were used quite recently. They are still muddy. We should ask about them. Mondjuk ez furcsa, hogy itt másiba a server update objectben ilyen nincs, hogy új szerint. Railway post bags. Hát nem. Object image. Szerintem ezt más is más. Azért, mert ottan, amikor respawnolsz egy járművet, akkor lekérdezi az ID-jét. Az új ID-nél. Nem új ID-t nézik, A hanem handcar ID-t. wheelbase. inkább ez Interesting. nem zavar It már. appears that elements of the nem. same construction were scattered nem vagy. everywhere. Watson, please tell me, do you believe in magic? Of course not, Holmes. Then you are of the opinion that a train cannot simply disappear. Well, we both know that that is obvious. Why are you asking such peculiar questions? A little patience, Watson. You will understand my point quite soon. So, are you quite certain that you saw the train at Evesham Station? Yes, of course. We saw it coming. The headlights. And heard the whistle. But that is it. We didn't see the train itself. But... Oh, Holmes, I'm a little confused. Kellemetlen. De nem tudom, hogy tudták vissza. Ki van rúgva? Mondjad neki, kirúgtam. Az igen. Itt már itt lesznek egy kis technikai problémák. Még pedig? Várjál, hadd rakjam át a monitorra. Ez a monitorodat kell... Bocsi, várjál. Most ez a monitorod, a fő monitor, ez marad itt, ez megy ide. Az időt még nem szinkronizálják? Hol?
Hát itt. Hol? Itt. Hol az az itt? Az Originen vagy a... Az Originen. How is it even possible for a train to disappear? Csak itt most ez itt. Az csak a Full Moon Nexus. Mi? A Vanillán az igen itt van, de a Origins-ben egy teljesen másik SQF-ben van benne. I should use the appropriate object here. I should use the appropriate object here. Azt hiszem a Server Functions-nél van. I should use the appropriate object here. Ott volt lenn, nem? Nem. Vagy Server Monitor, nem tudom. Appropriate object here. Ja. I should use the appropriate object here. I should use the appropriate object here. I should use the appropriate object here. De lehet, hogy time lesz amúgy. Úgy adják. Hát keresd meg a funkciót, amit meghív. Nézzek CPP-ben mi a neve, és akkor ott keresd meg az SQF-ek között. I should use the appropriate object here. Amúgy az időt azt... Na mindegy. Hey, wake up! Ezt így adját? Igen, úgy. Ja, az így működni fog. Sound resumed. Sound muted. Mit lát? Hát YouTube-on így feldobta, hogy Thilon Devanres élő közvetítés. Tehát most csinálsz egy kiskocsit, ami imitálja egy közeledő vonat látványát. És mi nincs eddig meg rajta? Aha. A kerekeknek összekötve lenni, vagy nem? Várjál. Jaj, aha. User joined your channel. Hello. Hello. Oh! Wooden base. Lordi, mikorra végzel kb? Hát perceken belül. Nem, 10 perceken belül. Lesz még következő? Aha, én még megyek. Van kedved jönni? Hát... Nekem még keresed. Hát, játsszuk egyet magamba.
Aha, most találtad meg bal alul a deszkát. So, now here we have the fake train that we saw approaching Evesham station last night. Látom. Doesn't look much like a train to me. Be patient, Watson, I haven't finished yet. Try using your imagination. Our train requires only a headlight and a steam whistle. High-end too. Jaj. Ez mit jelent? Na jó van. When I build the deck, I want to change the metal with it. Azaz, amikor paklit csináltam, megváltoztattam a metal. Aha. Pontosan. We need to attach a headlight and a steam whistle. Aztán mesélj el, hogy ez miért. Na várjál. Melyik decket csinált ő egyáltalán? Gratulálunk a sikeres nevezéshez, hogy érzed magad? Nagyszerűen, természetesen. Hasn't been the greatest year for you, tournament-wise. How do you look back on that? I think sometimes I was unlucky, but I definitely brought wrong decks to tournaments as well. Partially this is because of the conquest format, which denies the mind games. You primarily have to focus on your own decks and your own strategy. Ketten voltunk. Igen. A legutóbbi év nem volt a legjobb a számára, és kérdezték, hogy szerintem miért, és azt mondta, hogy rossz paktika, és nagyon arra kellett koncentrálnia, hogy milyen a saját paklia, és hogy azt hogy játszott ki, ahelyett, hogy rá tudott volna játszani az ellenfélnek a idegesítésére, mondjuk, hogy hibát halmozzon be, vagy hasonló. We shall need a fire extinguisher. The fire extinguisher. Now let us see what we have here. A Via Game House Cup format tetszett neki a legjobban. Ja, nekem is. Ez talán a legjobb játékos formáció, de nehéz nyitott tournamentekbe beimplementálni, ami probléma lehet. Úgy gondolom, hogy a nézők számára is jobb Watson, I do believe that we have created an exact replica of the train that vanished in front of us last night. The criminal mind can be most inventive. I am somewhat in awe. So, such a thing is possible. If someone went to all the trouble of creating this fake train, then it was surely with the intention of stealing the real one. Ah, Watson, you should not jump to conclusions. In fact, this does not tell us very much at all, except that the train did not evaporate into thin air. Although you half suspected it. At any rate, we now need to find where the real train might be hidden. I suggest we use my archives to find a more detailed map of our surroundings. Well, I hope that justifies our having to load your massive archive suitcase onto the cab. It made us extremely unpopular with our driver. Nevezés rangsorolós folyamatra, ami a BlizzConon történik, Fernek gondolja-e, és azt mondja, hogy a nézőközönségnek minden bizonnyal ez a legjobb, játékosoknak viszont nem. A játékosok, akik minden éven keményen dolgoznak, hogy bejussanak a top rankba, több elismerést kellene biztosítani. Talán egy top 16-os tournament round robin formatban. Van néhány szót fejleszteni, de a jelen formátum sem rossz. Apart from BlizzCon, the Alcon Team League was the biggest tournament of the year, but Team Liquid you have quite a number of dirty tools lying around here. What are your thoughts on this? Yes,
I think I personally performed quite well, having the best win rate, druid and druid, I believe, but saying that I can't really blame my teammates. What were they used for? Strongly as well. Some workers come here and borrowed them from me. Tehát azt kérdezi, hogy a They wanted to lift the edge of the railway to one of the stations on the line, so that the water wouldn't come in too close. A legnagyobb tournament az éven, de a Team Liquid... Who were these workers? Team Liga. Whoa, they didn't seem to be from the company. But they was fine lads. De a Team Liquid nem they invited me to share a drink. Kérdezi, hogy mit gondol erről. And whatever it was, it had a good személy szerint they wasn't English. Jól no, I don't believe so. Nagyon jó winréte volt druidával és rugóval, just what a man needed to brighten up his dull evening. A csapattársait sem, ők is nagyon erősen játszottak. I think it was a strategy that failed in the tournament. A stratégiánk bukott el a tournamenten és nem a játékunk. We were close to the win so often, but got reverse swipe 3 times in the regular season, if I recall correctly. Mi ez a reverse swipe? Visszafelé. Visszafelé, swipe az mi? Lehet. Nagyon gyakran közel voltunk a győzelemhez, de 3-szor is visszafelé sült el, ha jól emlékszem vissza. In our defense though, it is so unlikely that druid or patron warrior fails to win 4 matches in a row. Úristen! 4-szer buktak patron warriorral? És druidával egymás után. Erre verzó. To be honest, in the first few weeks we came very well prepared for our opponents. Hogy az igazat megvalva, az első néhány héten nagyon felkészülten érkeztünk az ellenfeleinkhez. In the last 2 or 3 weeks, however, we had wrong picks like Mech Shaman, which ended up being the main reason of our elimination against Nihilum. Hát egyszerűen rosszul pikkeltek már az utolsó 2 vagy 3 héten. És volt egy ilyen megsámános incidens, ami miatt Nihilumtól megváltak. Nem tudom ki az. Your road to BlizzCon went quite smoothly though, with you finishing in the top 23 of collected. A Nihilum az egy téma. Mi? Nihilum az egy téma. Az egy mi? Csapat. Egy csapat. Abban van a life coach, azt hiszem. Várjál, mi olyan nézni. Jaj, akkor ők picsázták előtt. Én így már értem. Ja, ott van a TIS, a life coach, az RDU, a Lothar. Ja. With only 5 points, which denied me the top 8 position, that really felt bad. Az a team az első vagy második helyen szokott végezni. Nagyon jó. But in the top 8. Thought I turned out well for me in the end. I'm here now and I'm super happy. Let's talk a bit about one of your favorite classes, the Rouge. It's in a bad position right now with only Oil Rouge and the somewhat viable competitive choice, but even that's not top tier deck. What does Rouge need? Emperor Tarusian and Dr. Boom simply killed Rouge. Piloted Shredder did as well. Those cards usually don't fit in a typical Rouge deck, since it is focused at making tempo plays and not at playing big minions. A strong 2-drop is what Rouge needs now. A really strong one nowadays. Usually just use your hero power on turn 2 and that's it. Your opponent, however, plays something like a shielded minibot, and then it's already hard to come back. The newer minions are sticky, and Rouge doesn't always have an answer to that. Ragadós minionok voltak. Hát igazából a Holmes, how is it even possible for a train to disappear? A Dr. Boom és az Emperor Tarusian ölte meg, mert ezek a tempóra fókuszálnak, és nem arra, hogy erős szörnyeket tudj lehívni az asztalra. És jelen pillanatban a rugó annyi, hogy a második körtől kezdve el tudod lőni a híró képességed és cső. És ezáltal ragadnak a minionok.
Majdnem. Igazából csak arra gondol, hogy trükkösek az újabb kártyák, és a rugónak nem mindig van erre válaszkártyája. What about a whole new archetype, say Control Rouge? To make something like that happen, you need at least 5 new cards. Also, you would need a way to heal yourself. There is, of course, the hunting heal bot, but that's a suboptimal choice. One. YouTube subscriptions. Thilon Devanres élő közvetítés. Küldök neked egy replikát, hírózónosztomba, nézd meg Zsolti, és tanulj Tassadárral játszani. Kezdek már még neked is, hagyjál a faszomból mindenek. De nézd meg, annyira komoly volt. Figyelj, most azt látom, hogy egy könyvet fog. Igen. Hogy ez a töltés. Az fasza. Rajcuc. Railway postbags. Jó, ez... még sok van. Jó, hagyjatok, nem kell. Mivel fárasztasz már oxid? Láttam. Jó valamikor bassza meg! I will not move from here until I receive my... Hol a kóbász büdös banya? A mákkeltő! Ez teljesen lesokkolt. The insurance policy for Robinson's machine. A significant sum. Nézd már meg azt a replét! Már is. Facebookon küldöm el. Replay? Ha, ennek a meccsnek, amit most csináltam. Focos replay. Elküldjem neked is? Nem mi az? Mit kell rajta nézni? Küldök egy Tassadáros menetet, hogy ne lett hozzá a meccs. Don't touch anything, please. Hogy kell használni? Na most, hogyha tanulni akarsz, akkor innen tudtok tanulni, ma megy a világbajnokság, selejteni. Most egyébként a világ egyik legjobb. According to this document, you have insurance for your prototype. Neked is elküldölni hát pár. Legalább meglátod, hogy miért szeretem ennyire ezt a karit. Near the telegraph station. I must have lost it when I tried to send a message, which I was prevented from doing. I apologize for that, but regulations state that public access to the telegraph is strictly prohibited. Upon my word, you keep on digging that hole of yours. You have no idea who I am. I see that you kept your gripsack with you. Why don't you leave it in the luggage room? I've had other things to think about. I lost my prototype. And this idiot station master just stands here doing nothing to help. Oh, well, that won't do at all. Station master, I believe that the regulations state that any passenger luggage should be taken to the luggage room. I'll do it right away, sir. Sorry, sir. This Robinson is quite a character. We should learn more about him. Lenni is van. Na jó, de most nem nézem meg. Megyek aludni, fáradt vagyok. Reggel fél órát szobroztam a mínuszba, mire rájöttünk, hogy nem lesz pótlóbusz. Úgyhogy az egyik kolléga kocsival ment be és bevitt. Amilyen rendes. Mennyi szerencsém volt. Érdekelt téged is, Gabi, vagy nem? És ha nem vitt volna, This gripsack belongs to
Tudtam volna későbbi busszal lenni, de mocskos tömeg lett volna rajta, és nem értem volna be. This is what they call force majeure. I'll keep watch. Of course. És itt mi leszünk a piros csapat? Na jó van. Majd holnap. Jól van, rendben. Csüstök. Jó. Na én is ellépek, majd lehet később még lesz. Ja, bezárom magam után az ajtót. Na jó, én addig a izé. Majd lesz egy kés. Meddig lesz el Lordi? Vagy 4-ig. Na jó. User disconnected from your channel. Így 2-kor följön át? Kb. Mint a múltkor. Itt játszunk nagy bassz, Árpi följön 4-4-kor. Ez kurva jó volt. Na jó, majd leszek. Jó, cső. Look, Watson, a bundle of contracts. Very suspicious. We should study them carefully. An exclusive sales contract. Mr. Robinson is the seller. Yet another exclusive sales contract. Mr. Robinson is the seller. Yet another exclusive sales contract. Mr. Robinson is the seller. Yet another exclusive sales contract. Mr. Robinson is the seller. Well, it is very clear that this Mr. Robinson received prepayments from various people for his machine. Töltsd már be, vagy nyomorodjál meg, te geciláda. Tényleg, Krisz, veled még megyek egy meccset. Nem biztos. Legalább.